lépésről lépésre. Digitális téma létszárnyán repülve, gyermeki tudás a jövőnk reménye. Színes képek, gondolatok szétszórva, ismeretek tengerében úsztunk boldogan. Mint madarak szárnyunkon az álmok, a gyermeki tudás kincse, a jövőnk reménye. Repüljünk magasra a tudás szárnyaival, lépjük át a határokat, bátran ússzunk a mélységben. A gyermeki tudás a jövőnk reményt reménye. Lépjünk előre a világon átszállva. Gyermeki tudás a jövőnk reménye. Jó, akkor Gergő, irányítsd el Marcsikát úgy a szürke kukáig, hogy közben akkor a konzervdobozt össze tudja szedni, jó? Jó, kezdhetitek. Kummadarasz, szemetekért óvoda, ahol gyermekeink reménye pompázik, róla jaj, de szép. Fenntarthatóságban lépünk fokozatosan, digitális téma hét repülünk az égbe. Gyermeki tudás a jövőnk alapja, öleljük át mink a lehetőséget. Jó játék, nagyok és kicsik kéz a kézben, kinyílik előttünk az élet.